Sziasztok! Így korán reggel 6 óra körül. Mivel ígértem nektek videókártya hangtesztet, ezért most szét is szedtem, és le fogjuk tesztelni a hangot. És már egyúttal akkor a processzornak a stock hűtőjének a hangját is. Mivel nagyon sokan mondtátok, hogy nagyon hangos, melegszik, nem bírja, stb. Na hát, meglátjuk. A videókártya tesztelésére az MSI Afterburner Burner, hogy a faszba ejtik, ezt fogom használni. Hát írja is, hogy a végé a típusát pontosan, hogy ne legyen semmi félreértés. Na, akkor a fan speedet feltesszük. Ezt kinyomjuk. Tehát hallgassuk meg, hogy mennyi hallatszik. Telefonnal világítok, mivel itt nincs fény. Na szóval. Tehát felteszem a sebességet. Hát legyen egyszer egy olyan stabil 25%. Ennyi. Hát 25%. Itt mutatja is. Igen. És semmi. Nem lehet semmit hallani. Nem is látszik, nem is hallik. Szóval 25%-on mintha nem is történne semmi. Húzzuk fel 50%-ra. Igen, tehát ott van. 50%. Itt is mutatja. Most már van egy kicsi hangja. Nem tudom, mennyire látszik. Igen, hát egy picivel megnőtt a hangja. Lássunk egy 75%-ot. Na, így most már változik a helyzet kicsit. Most már van egy kis hangja. Látszik, hogy dolgoznak is ám rendesen. Nézzünk egy 85%-ot. Hát ott van 85%. Igen. Most már még nagyobb a hangja. Nem tudom, mennyire hallik. És akkor nyomjunk egy 100%-ot. Nem nagy különbség, szinte egyáltalán nem hallani különbséget 100%-nál és 85%-nál, mintha teljesen ugyanaz lenne. Tehát stabilan, probléma nélkül fut 100%-on a ventilátor. Na, ezt én vissza is teszem automatára. Leállítjuk 20%-ra, leesett. Nem hallani a hangját egyáltalán. Na, ez egyszer kész. Lássuk. Viszont a... stresszeljük kicsit a CPU-t. Mutatja is, hogy mit tesztelünk. Igen. És el is indítom a tesztet. Hát kell körülbelül 5 perc, míg felpörög a processzor. Most látszik, hogy 100%-on megy. Jó, mindenek a hőfokát. És itt írja a hőfokokat. Tehát most a hang
Hát szinte egyáltalán nem hallani hangot, semmit. Na, meglátjuk kicsit később. Úgyhogy azoknak, akik azt mondták, hogy hú, de nagyon melegszik, és hogy milyen hangos, hát én azt kell, hogy mondjam, hogy nekem volt, meg még mindig megvan egy régi Phenom 9550-esem, ugyancsak stock coolerrel használtam, lassan 7 éve. Na, az ehhez mellett kb. 3-szor hangosabb, de eleinte az se volt vészes, de hát hogy is mondjam, van benne egy kis por, kitakarítottam a múltkor, de mégis érzik rajta. De ennek nem is lehet hallani a hangját. Az úgy csinál, mint egy rossz traktor. Viszont ez ennek most már így 55 foknál nem nagyon érződik még, hogy valami lenne. Lássunk egy a cooler. 3300-on megy, az alap 1347 helyett. De látom, ez is lassan-lassan emelkedik. Igen. A voltage, hát ez eléggé megemelkedett, mondjuk. Hát eszik, de nem vészes. Statisztikákat majd a végén, mert most semmi érdekes nincs benne. Hát 57 fokon van eddig a processzor. A többi nagyon elenyésző, még a fókusz ellen is esetleg. 58 fok. De a hangja még mindig nem vészes szerintem egyáltalán. Éppen 8 fok eddig, eltelt körülbelül 2 perc. 2 perc 44 másodperc. Eljutottunk 59 fokig. Úgyhogy a hangja még mindig szerintem nagyon használható. Főleg ha fent van a ház oldala, akkor még ennyire se hallatszik. Most ahogy látjuk, le van végbe. Szerintem abszolút vállalható még ez. Hát 59 fok még mindig. A 60 fokot egy perc alatt, több mint egy perc alatt még nem ért el. Tehát megállt stabilan 59 fokon. A igen. És úgy tűnik, nem is nagyon akar feljebb menni. Szóval azoknak, akik azt mondták, hogy fú, de sokat nagyon melegszik, hát ennyi. És tessék, a cooler sebessége 3700-on, ez is beállt kb. Stabilra. Nagyon kicsit változik, pedig terhelve van egyre jobban, már 4 perce. Na, most még jobban beindult. A hangja még mindig nem vészes szerintem egyáltalán. Hát ez ennyi kb. Na, elértük végül a 60 fokot. Szóval ennél fejem nem nagyon fog már menni. Úgyhogy le is állítom. És nézzünk egy statisztikát. Tehát maximum 60 fok, átlag 53, stb. Stb. Hát köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszenek, hogy én lájkoljátok, osszátok meg. Kedves megtekintést, és további szép napot mindenkinek. Sziasztok!